Nézzed Zalánt, hogy mosolyogjon. Na, Zsombi, mondjad neki, hogy mosolyogjál Zalán. Mosolyogjál, Zsolán. Te is mosolyogjál rá. Jó? Mondjad neki. Mosolyogjál, mosolyogjál. Úgy mosolyog, látod? Még nevetgél is. Na mesélj neki valamit, mondd el valamelyik mondókát. Jó? Mondd el valamelyik mondókát, beszél neked, hallod? Gágá, bíró, bumbeles Zsolán. Nem apádé, nem anyádé, tiédes a nagykorény. Tej van hasáhóvel. Hogy vigyorog? Még egy séten megvisül. Húzsaliba papucsot. Ügyes? Indul mese Angliába. Fél, hogy fázni fog a lába. De azt üzenni odaér, mire elfogy a karény. Ahogy isod a tejet, kortyok szerint Ne, lépeget. ez belelóg. Lép, lép, lépeget. Még egyet. Az utolsót is ígyni. Már majdnem üres a pohár. Hogy vigyorog? Aztán örventek, én is nagyot förpentek. Nagyon néz téged. Na jó. Oké. Borbély István. Ne, de Zsombi, most te rángatod a gépet. Ja, Szia, de- Zalán! Szia! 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 Na jó. Én nagyon